Nem. A sor mögöttem kezdődik, asszonyom. Vagy úgy. 50 korona lesz. Nem. 35 korona lesz. Ez csak akkor érvényes, ha 2 csokrot vesz. De nekem csak 1 csokor kell, nem 2, ifjú hölgy. És 70-nek a fele manapság is 35, ha nem tévedek. 1 csokorára 50 korona. 2 csokorára összesen 70 korona a kuponnal. De ez így nem stimmel. Elment az eszük, vagy mi? Feljelentem magukat a fogyasztóvédelemnél. Hol a főnöke? Nincs itt, ebédel. Ebédel? Jobb lenne, ha inkább számolni tanulna. Kétféle ár ugyanazért. Én mondom, hogy elment az eszük. Csak hogy tudd, a 2 csokorból nem csinálunk rendszert. Hiányzol. Az ember, akit Uvénak hívnak. Roflaszgord, Újréti László. Bahár Párs, Szilágyi Csenge. Philip Berg, Szatori Dávid. Idányból Lovas Rozi. További magyar hangok. Stern Hanna, Makranci Zalán, Hámori Ildikó, Lakló Taladár, Azurák Zsófi, Kaszás Gergő, Svetlov Balázs, Straub Martin. Pancserek. A kutya ne pisiljen a járólapomra. És figyelj a gonosz vénemberre. Anders, láttad, mit csinált? Meg akarta ölni Prince-t. Hagyja a kutyát! Ez nem kutya. Úgy néz ki, mint egy szőrcsizma szemmel. És itt tilos sétáltatni. Ne játsza a rendőrt! Egyszer megmondhatnád neki a magadét. Te vagy a lakóbizottság vezetője. Épp most mondtam meg. De nem így, keményen. Jó reggelt! Jól vagy? Mennyit fecsegsz? Uwe! Jó, hogy itt van, beszélni szeretnénk magával. Az irodában. Előléptetés, mi? Jól van. Igen. Hány éve is dolgozik itt, Uwe? 43. Szép. Szép. Az apja munkáját vette át, ugye? Igen. Nos, az a helyzet, hogy szeretnénk felajánlani egy lehetőséget magának. Még csak 59 éves. Bizonyára szeretne mást is csinálni az életben.
43 év ugyanott maguk szerint erre utal? Szóval mi... Ki akarnak rugni? Nem ez a megfelelő kifejezés rá, de olyasmiről van szó. Igen. Persze segítenénk egy tanfolyammal. Tudja, ez egy állami program. Lehetőség a tovább lépésre. Számítógépek, ilyesmi. Megmondjam én, mit javasolok? Nem egyszerűbb, ha felállok és szépen elmegyek innen. Értem? Nos, hát... De, akkor ennyi volt. Várjon, Uwe, van egy kis búcsú ajándékunk. Egy kerti ásó. Ha elköltözik, nem kell lemondania az előfizetését. Magával viheti. Nem, ahová én megyek, ott nincs telefon. Most viccel? Ez meg mi a fene? Kicsit előre! Patrik! Maga meg mit művel, ha? Kicsit! Jó kérdés, ezt a bénát? Tilos kocsival behajtani a lakónegyedbe. Talán nem tudja elolvasni a táblát? Maga vak, nem én vezetek. Jó napot, nagyon örülök. Patrik vagyok. Ide figyeljen tőlem, akár a Miki egér is lehet, de ha tolatni akar, akkor a... Ellentétesen kell kormányozni, és a tükörbe kell nézni. Mit mondott? Nem tudom, perzsául beszél. Jól hangzik, nem? Nem! Kimentem valaminek? Kifelé, gyerünk! Jó. Álljon valahová, ahol nincs útban. Figyeljen oda! Köszönöm, tudok autót vezetni. Ez meg micsoda? Tolatóradar, ott a kamera. Miféle nyavajás kamer... Szia! Szervusztok. Anyu! Radar meg kamera. Egy kazettát se tudna visszatekerni.
Idióták. Parkolni tilos. Tűnés! Tegnap elzárta a biciklimet. Az egy női bicikli volt. A barátnőmi. Hol lakik? Az 52-ben. A szelektív személygyűjtő kommunistáknál? Jöjjön el érte ő maga. A francba Hagyjad már! Hagyjam, hogy elvegye a bringát. Valahogy olyan fura. Halló, Uwe! Jól van? Miért kérdezi mindenki ezt? Miért ne lennék jól? Csak mert nem dolgozik. Ma munkanap van, és még soha nem volt beteg. Akarsz valamit? Vagy csak szereted szellőztetni a szádat? Velem védel? Idióták. Hé! Francos elmebacsak! Tilos kocsival behajtani! Esetleg mondott valamit? Igen. A lakónegyedbe tilos behajtani. Tényleg? Nekem van engedélyem. Rohadtul nincs semmi ilyesmije. Viszlát, menjünk. Tűnés innen! Valami baj van? Ha látogató jön, ott a vendégparkoló. Így döntött a lakóbizottság, ha jól emlékszem. A hatóságtól jöttek, be akarják tenni Rünét egy otthonba. Nagyon hideg van a házban, megnéznéd a fűtést? Nem. Tegyél rá még egy pokrócot. Ne haragudj, hogy nem jöttem tegnap, ahogy terveztem. Nem jutottam hozzá. Kész cirkusz, ami otthon ment. Új szomszédok költöztek a szemben lévő házba. Sokkoló, hogy milyenek manapság az emberek. Képtelenek bármit megcsinálni. Nem tudnak tolatni, nem tudnak megjavítani egy biciklit. És ha a legegyszerűbb dolgot kéri valaki, akkor éppen ebédszünetet tartanak. Gondolj bele! Lassan más se csinál, az egész ország csak ebédszünetet tart. Jó, hogy nem kell ezt végignézned. Ráadásul felbukkant egy fehér inges is. Egy autós vadállat. Nincs rend otthon, ha nem vagy ott. Ha most sietek, akkor talán már holnap találkozhatunk. Hiányzol.
Igen? Mit akartok itt? Hoztunk rizst meg csirkét. Rizst árultok? Csak egy kis kóstoló. Köszönetképpen. Perzsa étel, sáfrányos rizs, őrülten finom. Parvane eszméletlenül jól főz, én meg eszméletlenül jól. Elvittük az utánfutót, láttam a cédulát. Igaza volt, elnézést. Gondoltuk, talán éhes. Nem vagyok éhes. Akkor visszavisszük. Nem viszlek vissza semmit. Úgy hallottuk, hogy magának van létrája. Persze, hogy van. Még szép. Itt mindenkinek kell létrát tartani. Benne van a szabályzatban. Nem olvasták? Esetleg kölcsönadná a magáit? Jó tudni, hogy magának van minden ilyesmije. Itt a kitámasztó. Ah. És az útmutató. Akkor... a csodába. Van kis buszkulcsa is? Imbuszkulcs! Nem. Az kis buszkulcs. De... Semmi köze a kis buszokhoz. Hidd el, az a neve, hogy imbuszkulcs. Meggooglizom. Uwe, meg tudnád mégis nézni a fűtést? Ha szépen kérlek. Biztos levegős a radiátor. Gondolod? Jó napot! Parvane vagyok. Ő a férjem Jó napot. Patrik. Gyere! Nagy öröm megismerkedni a szomszédokkal. Gyönyörű ez a lakónegyed. Gyönyörű. Csodálatos. Tényleg. Kész paradicsom a gyerekeknek. Igen, nagyon szeretem. Hihetetlen. Örülünk, hogy ide Manapság senki nem jár dolgozni. Nem végteleníti a radiátort a hölgynél? Egy radiátort nem végteleníteni kell, hanem légteleníteni. Rüne gondolhatott volna a fűtésre, mielőtt megcsinálta azt a puccsot. De Uwe, kedves, az nem Puccs volt, úgy bizony. Kell a támaszték, vagy nem? Kell. Uwe volt a lakóbizottság vezetője, de aztán Rünét választották meg. Parvane! Nézd csak! Ne, azt ne vegye el. A Szonyáé volt. Tudják, az a helyzet, hogy Szonya... Most már aztán fogd be a szád! Hallgass! Elég volt! Tűnés innen mindenki! Menjenek haza! Tűnés! Kész paradicsom. Uwe! Uwe! Meg tudnál nézni valamit? Igen, már is megyek. Uwe! Jó lett a polc. Igen? Mondd, hány könyved van? Ezek itt, meg egy láda a konyhában és egy a sufniban. Kell még polc. Azt mondják, az agy gyorsabban dolgozik zuhanás közben. A külvilágból érkezett benyomások lassított felvételként hatnak. Így volt időm sok mindent átgondolni. Főképp a radiátorokra gondoltam. És anyámra.
korán meghalt. Apám mások előtt nem mutatta ki a gyászát. Őszinte részvétem. Én sem Így van tettem. ez, kisfiam. Így van ez. Egy dolog minden esetre biztos. Bármit teszünk is ebben az életben, egyszer akkor is be kell fejeznünk. Gyere, Uwe, hazamegyünk. Apám nem beszélt túl sokat. Főként a házzal foglalkozott, és a motorokkal. Biztos azért, mert azok se beszéltek sokat. A motorok szabadságot adhatnak. De ha eszetlenül viselkedsz velük, akkor azonnal el is veszik tőled. Azon az éjszakán mégis beszélt. Uwe, Igen? szeretném, ha tudnád, hogyan függ össze egymással minden. Tényleg minden. Egy Saab 92-esben Igen? mit csinál a gyertya? Attól indul el a kocsi. Pontosan. Ez itt maga az élet, Uwe. Még soha senki nem gyártott jobb autót a Saabnál. Om du så har gyllene borstar, om du så har silverkar, utan tvålen De legtöbbször egy szót se szólt. du må komma parfymerad, i dyra oljor smord, utan lönnor bara Iskola után elmentem hozzá a munkahelyére. Szia, apa! Szia, Uwe! Azt mondta, így biztonságosabb. Menj le a sínről! Tessék! Menj le a sínről! Uwe! Mit mondtál? Mögötted! Apám életemben először akkor ölelt meg. Nem tudom miért, de valahogy anyám jutott eszembe. Jobban kell vigyáznod. Biztos, hogy apámnak is. Ki is használtam az alkalmat. Jól van, Uwe. Most már elengedheted apádat. Azt mondták, túl kedves ember. Hogy lehet valaki túl kedves? Megismerkedtem apám kollégáival is. Hey! Tom volt az egyik. Add vissza. Nem. Én találtam meg. Ide figyelj, én most úgy elverlek. Néha nem tudja az ember, hogy helyesen cselekszik-e. Csak elfogja egy bizonyos érzés. Te rohadt kis takonypóc. És ez az érzés néha különös módon összekapcsolódik a fájdalommal. Most aztán... Meg szoktuk tartani, amit találunk. Mindig így volt, mindig. Uwe, azt teszel a pénztárcával, amit akarsz. Te találtad. Ezt a vonaton találtam. Nagyon köszönöm. Miért nem mondtad el nekik, Tom mit csinált? Mi nem árulkodunk másokra, Uwe. Gondoltam rá, hogy megtartom a tárcát. Igen, tudom. De végül visszaadtad. Igen. Tudod, Uwe, a becsület a legjobb út. De néha kell a becsületnek egy kis segítség. Érted? Igen, nagyon is. Értem. Na, gyere, menjünk.
Csípőből? Végül eljött a nap, amikor végre megismerhettem a nagy szabadságot. Szia, apa! Szervusz! Na, milyen lett? Tessék, nézd meg. A mindenségit. Ezt nézd. Fiúk! Nézzétek Uwe bizonyítványát! Még a végén a főnökünk lesz. Nézzétek, 4-esek és 5-ösök. Fantasztikus! Nézd csak! Gyorsan a főnököt! A francba hívjátok a főnököt! Gyorsan! Apa! Micsoda ócskavackot árulnak maguk? Ez univerzális kötél? Ha? Ami mindenre jó? Mire használta? Há. Idióta. Már egy rendes kötelet se lehet kapni. Az új szomszédok egyfolytában felfordulást csinálnak, és sáfrányos rizst tesznek. Mi a baj a krumplival meg a hússal? Mire jók ezek a kacifántos padarságok? Ez az első alkalom, hogy neked kell várnod rám. Hé, mi folyik ott? Megkarmolt a pénzt. Ha még egy követ eldob, lábtörlőt csinálok a mopszliából. Ez egy csivava. Fix, hogy a macska veszett és pestises. És aztán? Maga is veszett. Mégse dobáljuk miatt a kövekkel. Szóval azt hiszi magának mindent szabad. Nyavajás vénember. Ezt elmondom Andersnek. Mondja, csak mondja. Nem, mintha bármit felfogna egy piperkőz, aki képes Audival járni. 4-0 jelvényen, egy meg a kormány mögött. Ha még egyszer engedi, hogy az izé ide pisiljen, áramot vezetek a járólapokba. Idióták. Igen, neked is szólt. Ez magánterület. Augusztus 27-én kölcsönkérted a slaggot. Kérem vissza. Tessék? Mondd, te márciusban locsolsz? Mindenki akkor locsol, amikor akar. Nem néznéd meg mégis a radiátort? Köszönöm, nagyon kedves tőled. Most készül a vacsora. Nem akarsz? Nem, köszönöm, már ettem. Már is hozom a slaggot.
Csak hogy tudd, mindenki azt csinálhat a lakóbizottságban, amit csak akar. Tudod, minden, amit te meg én itt felépítettünk, össze fog omlani. De az a helyzet, hogy én most már nagyon magasról teszek rá, nem érdekel, érted? Az a tervem, hogy eltűnök innen. Örökre. El akarok menni Szonyához. Gondoltam, örülni fogsz, ha megtudod. Mert te már nem tehetsz semmit. Csak ülsz itt és nézed, ahogy minden... Gyere, mindjárt kész a vacsora. Köszönöm szépen. Tényleg nagyon kedves, hogy megcsináltad. Biztos, hogy nem kérsz vacsorát? Biztos. Inni is itt teszik. Töltött káposzta lesz. Isteni. Rűne örülne, ha maradnál. Nem is hall és nem is ért semmit. Dehogy nem. Sokkal többet ért, mint bárki hinné. Olyan, mintha pontosan tudná, mi jár a fejünkben. Nekem mennem kell. Engedd el. Engedd már el. Épp javítjuk az ablakot! Kívülről? Sok sikert. Ugye tartod a létrát? Tartanod kell a létrát! Tudom. Akkor hová Na, mész? hát nem igaz. Köszönöm, finom volt, Uwe. Egy szabban legalább meg lehet bízni. If I made you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. You were always on my mind. Az igazgató úr vár. You were always on my Fogad részvétemet. Ha bármiben segíthetünk, akkor csak szólj és megtesszük. Nagyon szép bizonyítvány. Tessék. Apám csak fél hónapot dolgozott, ez visszajár. Mindig előre kapta meg a fizetést. Természetesen nem kell visszaadnod. Így tisztességes. Talán lenne más megoldás. Ismertem a vasutat, így a döntés magától értetődő volt. Ismertem apám kollégáit is. Mi lesz most veled, hogy apuci fönt van az éjben? Azt ne! Azt ne! Az órát ne! Minden ember életében eljön a pillanat, amikor eldönti, milyen emberré váljon. Ezt a pénztárcáért cserébe. Kis szarázi. Nálam ekkor jött el a pillanat. Az óra az enyém! Most kvittek vagyunk, eresz!
Jó napot! Maga Uwe Lindahl? Igen. Többször kerestük. Igen? Szeretnénk megnézni a házát. Új rendezési terv lép életbe a környéken, és ez a ház egyáltalán nem illik bele az új elképzelésekbe. Rendben, Stig. Megy az egész. Jó. Ez a ház megérett a bontásra. Ekkor találkoztam velük először, de nem utoljára. A nevüket soha nem mondták meg, csak azt, hogy honnan jöttek. Ők voltak a fehéringesek. Mindig megkapták, amit akartak. Uwe! Kávészünet! Végül elkészült a ház, és nem is lett rossz, ha szabad épp nekem dicsérnem. A fehéringesek persze nem értettek egyet velem. Jó napot! Napot! Azt szokták mondani, hogy a sors a saját ostobaságainkon múlik. Elmondhatom, hogy az én sorsomat a szomszédai ostobasága változtatta meg. Van valaki a házban? Van valaki a házban? Ha-ho! Ha-ho! Először próbáltam szót érteni a tűzoltókkal, de megint felbukkant ő. Várják el a vizet, a házat úgy is le kell bontani! Fejezzék be az oltást! A fehéringes. Mióta megyünk? Nagyjából egy órája. Miért? A fenébe. Fölkeltettelek volna, ha tudom, hogy le akarsz szállni. De annyira aranyosan aludtál. Elkésel valahonnan? Nem. Nem probléma. Kérem a jegyeket. Köszönöm. Nekem nincs jegyem. Akkor vennie kell. Sajnálom, de pénz sincs nálam. Kifizetem. Tessék? Én majd természetesen megadom a pénzt. Persze, tudom. A Mester és Margaritát olvasom. Ismered? Nem. Szerepel benne egy macska, aki szintén bliccel.
Olvastál valamit Mihail Bulgakovtól? Nem, attól semmit. Mármint tőle. Igen. Tudod, tanárnak készülök. Leszállok. Várj csak! Ezt itt hagytad. Attól a naptól kezdve minden nap felszálltam a félhetes vonatra. De a lány eltűnt. Három hét után már épp fel akartam adni. Szia! Szia! Ezzel a vonattal jársz? Igen. A laktanyába. Katona vagyok. Akkor most én vissza is fizetem a pénzt. És mi lenne, ha inkább meghívnál vacsorára? Jó van. Persze. De most nincs olyan hely, ahol főzhetnék neked. Étteremre gondoltam. Persze. Szoktál étterembe járni? Igen. Akkor rendben? Abszolút. Szia! Késtél? 4 órát. Igen? Igen. Tényleg? Kaphatnék egy kis kenyeret? Már is hozom. Jó étvágyat. Tudsz bármit a kocsikról? A kocsikról? Tudod, elég érdekes belegondolni, mitől képesek előre haladni. Nem olyan egyszerű a dolog, mint hinnénk. Nem? Képzelj el egy kocsit, mondjuk legyen egy Saab 93-as. Szükség van valamire, ami hajtja, egy motorra, és a Saab dugattyús motort használ. A dugattyú mozgat egy hajtókart. A Saabnál az a trükk, hogy első kerék meghajtású. Ezért nem kell kardántengely. Apámat is érdeklik a kocsik. Szinte semmit nem eszel. Nem, mert ettem otthon. Miért ettél otthon?
Azért, hogy te azt rendelhess, amit csak akarsz. Hazudtam neked. Nem katona vagyok, hanem vonattakarító. A házam pedig leégett. És most elmegyek. Köszönöm, nagyon kellemes volt. Megkérdezte, mi érdekel. Azt válaszoltam, a házak, mert akkor csak erre tudtam gondolni. Akkor ő mesélni kezdett egy képzésről. És 2 évvel később már szakképzett mérnök voltam. Gratulálok! Gratulálok! Ó, gyönyörű. Szép, ugye? Nagyon tetszik. Jól van. Akkor most nézzük meg, mit írtak a diplomádra. Feleségül jössz hozzám? Arra gondoltam. Szóval, hogy te meg én... Beszélj hangosan és érthetően. Feleségül jössz hozzám! Igen! Tessék! Igen, hozzámegyek, igen! A fenébe! Jó! Ez nem lehet igaz! Au, a fenébe! Maga mit csinál? Maga mit csinál? El kell vinni a kórházba, most rögtön! Mert vérzik az orra? Fenébe, dehogy! Patrik leesett a létráról! Leesett a mamlasz, persze, ez borítékolni lehetett. Menjen csak nélkülem, azzal a kis japán varrógéppel, amivel idejöttek. De nincs jogosítványom! Hány éves maga? 30! 30, és nincs jogosítványa. Patrikot bevitte a mentő, lehet, hogy meghal, de mindegy, megyek busszal. Na jó, elviszem. Na végre, annyira nehéz volt. Most hová megy? A lányokért! Annyira büdös. Nem kapok levegőt, anyu. Erezd le az ablakot. Ne, az ablakot ne. Le. Húzzátok fel, felhúzni az ablakot. Elég. Mehetnénk gyorsabban? Jaj, Uwe, egy kórháznál nem fognak bírságolni. Csak egy negyed óra. Azt mondják, az őrzőben fekszik, bemehetek hozzá. Itt találkozunk, jó? Egy pillanat, és a gyerekek? Vigyázzon rájuk. Itt maradtok Uwe bácsival. Hé! Könyv. Igen, látom. Könyv. Azt akarja, hogy olvas neki. Brumi úr épp belekezdett abba, amit minden kedden csinált. Ha nagy leszek, biztos mozdonyvezető leszek, brummogta neki Morgó. Nem vicces könyv. Nem. Szerintem sem. Vicces hangon kell olvasnod, hogy olyan legyen, mintha egy medve beszélne. Beszélő medvék nincsenek. Nem baj, akkor is. Bizony én is voltam valaha mozdonyvezető, mondta Brumi úr. Igen, pontosan így. Szuper! Brumi úr megnyomott egy piros gombot. Wow! Ezer víz kaptál. Gyerekek! Nézd, bohóc! Megjött Beppo bohóc, sziasztok! Akartok látni egy varázstrükköt? Éppen mesélek ezeknek a gyerekeknek. Éppen mesélek ezeknek a gyerekeknek. De most itt vagyok én. Van egy 5 koronása? Kell egy 5 koronás a trükkhöz. Adjál már neki.
Köszönöm, kezdődik az attrakció! Szebb ide! Mit csinálsz? Hol van Uwe? Megmondaná a címét? Vicces volt. Hogy hagyhatta ott a gyerekeket? Nem hagytam ott őket. Kérdezze ezeket a bárgyú, maskarás árrendőröket, ők kényszerítettek. A szabályzatunk alapján az apja veszélyeztette a közbiztonságot. Én csak vissza akartam kapni az ötösömet. Hányszor Uram! kell még elmondanom? Beppo bohóc nagyon köszöni! Várjon csak! Ha? Ez nem az az ötös, amit én adtam magának. Szegény gyerekek! A saját 5 koronásomat akarom. Maga nem normális! Maga ott! Mondja, mit művel? Ki tehet róla, hogy olyan nagy a cipője? Nem is vicces. És abszolút nem praktikus. Na nem, mi ez a marhaság? Tessék? Megmondtam. Kifizetem, az én hibám. De az én kocsim. Viszlát, Uwe! Szia, Uwe! Szia, Uwe! Segítsen már valaki a fenébe is! Jézusom, megbolondult! Adja a kezét! Adja már a kezét! Megmentette azt ott? Őt. Úgy mondjuk megmentette őt. Idióták. Nathani rajzolt magának! Várjon ott! Várjon! Itt van. Nathani rajzolta magának. Nézze! Maga a színes. Mindig színesen rajzolja. Hogy mindig. Van egy fantasztikus ötletem. Tanítson vezetni. Patrick most nem tud, és maga úgyis jobb. Nem, nincs rá idő. Persze kifizetem a benzint. Jó ötlet, nem? Mi ez? Jaj, ne, szegénykém. Mi baj? Ajjajjaj. Ó, vigyük be! Nem, hozzám nem. Nyissa már az ajtót! Te jó ég, milyen hideg van itt. Hozzon egy takarót. Minek? Gyorsan, gyerünk!
nem csak ez a szegény macska. Itt találtuk az ajtó mellett, beleesett egy lyukba. Szegényke, fázik. Teljesen kihűlt. Igen. Uwe hoz takarót. Hello, Uwe! Hallottam a kiabálást és bejöttem. Van gyorsabb módszervány. Mondhatnak bármit a dagadtakról, de melegíteni azt tudunk. Hozok egy rongyot, hogy megtöröljük. Ne, a konyhába ne! Ez mi? Hű, de alacsony. A feleségem miatta. Ő hol van? Szonya meghalt. Amúgy veszett jól főzött. Folyton itt kajáltam, igaz, Uwe? Azt hiszem, jobban érzi magát. Ki fogadja be? Én nem, a lányok őrült allergiásak. A fenébe elfelejtettem. Én is allergiás vagyok. Nehezebb öngyilkosnak lenni, mint hinnénk. És most még ő is beköltözött. Valahogy megszabadulok tőle. Aztán jövök, Szonya, ígérem. A macska amúgy eleve így nézett ki, szóval nem én tettem tönkre. Nem sokára jövök. Azt hittem, nem szereted a gyerekeket. Persze, hogy szeretem a gyerekeket. Csak azt nem tudom, jó apuka leszek-e. Uwe, nálad jobb apukát elképzelni sem tudok. Komolyan. Idióta! Ó, a fenébe, bocs, hogy majdnem elütöttem. Andersszel gyakorolok. Hello, Uwe! Épp vele? Azt hittem, meg akar tanulni vezetni. Maga nem akar tanítani. Az övet minden esetre csatoljuk be. Igaz. Mindjárt meg is van. Bocsi. Viszlát. Óvatosabban. Tudod, hogy most vigyázni kell apu lábára. Létszik. Ó, ezt hogy csináltad? Átveszem, te nyiss sajtót. Maradj itt. Van táblája? Ki kell raknunk hátulra. Előírás a tanulóvezetőknél. Nem bírom nézni, hogy az egyik idióta tanítja vezetni a másikat. Köszönöm. Hello, Uwe, jól van? Máskor olvass el a használati utasítást. Hello! Gyönyörű idő a gyakorláshoz, nem? Tessék, egy kis perzsasüti. Egyébként már majdnem tudok vezetni. Jöjjön! Állj, Mására! Reménytelen vagyok.
Na most zöld. Indulhatunk. Szép lassan engedje fel a kuplungot. Annyira idegesít! Úgy, mintha... Indítsa újra. Eressz el a kulcsot. Eressz el, ahogy jön fel a kuplung, úgy nyomja a gázt. azt csinálom! Engedje fel szépen a kuplungot, és... Ez a rohadék! Te sose voltál kezdő, ha? Nem látod a feliratot? Nyugi, lazítson már, Tata. Lazítson, Tata! Ide figyelj, nem vagyok neked Tata, te nyomorult elmebeteg bazan! Nem vagyok semmiféle... Hagyjon már! Ha még egyszer tudálsz, az lesz az utolsó, amit az életedben tettél, érted? Na és most jól figyeljen rám. Szült 2 gyereket. Mindjárt kipottyantja a harmadikat. Eljött idáig Iránból. Elmenekült a háború meg mindenféle borzalom elől. Megtanult egy új nyelvet, szakképzettséget szerzett, eltartotta magát, és családot is alapított. Nem létezik, hogy ne tudna megtanulni autót vezetni. Végül is nem agysebészetről van szó, nem igaz? Jó van. Indítson, aztán már nem olyan nagy ügy. Idióta. Jól van. Ne, én már vettem süteményt. Jó. Ne, ide hátra. Ez volt Szonya kedvenc cukrászdája. Minden szombaton egykor itt ültünk. Ennél az asztalnál. És krémes tettek. Honnan tudja? Szombat van, és 1 óra. Utána mit csináltak? Hogy mint? 2-kor hazamentünk. Szonya olvasott, és Rüne meg én mindig kocsit mostunk. Természetesen kézzel. Nem valami rohadt masinával, ami felsérti a fényezést. Rüne? Na hát, most nem is beszélnek. De akkoriban még beszéltünk. Igazából eléggé hasonlítottunk. Azt mondtam én! Rüne! Uwe! Rögtön remek volt köztünk az összhang. Elévágok a mezőn! Jó! Nincs több motorozás. Ezt mondd meg szépen a barátaidnak is. Ugyanolyan egészséges értékítéletünk volt, és az első lakógyűlésen engem megválasztottak a lakóbizottság vezetőjének. Rűnét pedig a helyettesemnek. Okos döntés gondoltuk. Mindkettőnket meglepett, hogy végre barátra találtunk. Csak még gyorsan beállok a kocsiba. Aztán felfedeztük kettőnk közt azt az apró különbséget. Volvód van? Igen. Te mivel jársz? Szábbal. Tényleg? Eleinte próbáltunk úgy hozzáállni, hogy ez nem probléma. Még össze is jártunk, mint más normális házaspárok. Szépen ment a dolog, jól kézben tartott. És fiú lett! A következő években valahogy eltávolodtunk egymástól. Aztán az a disznó egy puccsal kirakatott a lakóbizottságból minden figyelmeztetés nélkül. Akkor annyira rohadtul dühös lettem, hogy elmentem és vettem egy Saab 9000-est. CS-t.
Rühle erre vett magának egy Volvo 960 Executive-ot. A fiúk szépen lassan megnőtt, aztán egyszer csak úgy döntött, hogy Amerikába költözik. Nem hinném, hogy túl gyakran látták utána. Épp egy új Saab 9.5-ös nézegettem, amikor egyszer csak arra gondoltam, ideje felhagyni a régi ellenségeskedéssel, újra szóba kellene állnunk egymással. Gondolkodtam is. Itt lenne az ideje, hogy elfelejtsük a régi butaságokat, nem? Így igaz, barátok vagyunk. És akkor történt. Megnézed az új kocsimat? Egy BMW volt. Sarkon fordultam és hazamentem. Rüne tehát örökre feladta. Most mi van? Nem lehet egész életemben Volvóm. Az utolsó árulása volt. Uwe maguknak nem lett gyerekük? Két óra van. Uwe! Kreszből is vizsgáznom kell. Tudna segíteni? Igen. Persze, az is szükséges a jogosítványhoz. Köszönöm, igazán szuper. Az a jó, hogy már ismeri őket. Kiket? A gyerekeket. Nem hinném, hogy ez annyira jó ötlet lenne. Igaza van, szerintem se jó ötlet. Nem maradjak inkább itthon. Jaj, nem, dehogy is, így szuper lesz. Gyerekek, elmegyünk, Uwe, vigyázz rátok! Jó. Jól viselkedjetek! Hívjon, ha gond van. Viszlát! Az állatkísérleteket ellenzed. A gyerekkísérletek nem zavarnak. Nazanin zappelyhet szokott tenni lefekvés előtt. Te kézzel kell elmosnod a tálat, mert apu nem tudta beszerelni a mosogatógépet. Azt mondja, ez egy ronda disznó mosogatógép, és egy szép napon ki fogja hajítani az ablakon. Gyere, nézd meg a szobám! Szerinted mi a fontos, amikor házat építünk? Víz, a lefolyók. Így van, meg az infrastruktúra is. Igen. Te építettél már házat? Igen, de nem kőházat. Biztos, hogy az enyém lett a legjobb, igenis! Ezt is megbeszélted Uvéval? Nem. Na hát... Szap ide! Szia, anyu! Gyerünk az ágyba! Ő alszik. Ezzel meg mi van? Te meg mit művelsz? Már megint te vagy. Ami azt a női biciklit illeti. Ott a tábla, hogy biciklit kint hagyni szigorúan tilos. Nem szonyalak itt? A tanítványa voltam. Nem tudtam se írni, se olvasni, ő mégsem tartott tök hülyének. Mindent megtanított, szuper tanár volt. Bocs, hogy zavartam. Várj! Mit akarsz a biciklivel? Megjavítani a barátnőmnek. Vagyis nem a barátnőm, de remélem az lesz, ha megjavítom neki. Most vár a másik munkám. Kettő is van? Egy kebabosnál is dolgozom. Kocsit akarok venni. Milyen kocsit? Egy Renault. Franciát? Francia kocsit akarsz? Tudod, találkoztam egy volt tanítványoddal. És most még valamit el kell rendeznem, mielőtt jövök hozzád, úgyhogy...
Várjon! Hé! Jól van, rendben. Most már parkolni is tud. Mi az, hogy tudok? Neki mentem egy kocsinak. Ó, az nem számít. Az csak egy Volvo. De várjon itt. Elintézek valamit. A bicikli elkészült. Visszaadhatod annak a lánynak. Megjavította? Mindjárt leszedem a kocsiról. Maga kebabot eszik? Nem, miért tennék kebabot? Ő meg mit keres itt? Mi az ott a szemednél? Smink. A lányok sminkelnek, nem? Neki így tetszik. Aha. Így nem fogsz lányt kapni. És ha nem is akarok? Buzi vagy? Uwe, ilyet nem mondunk. Azt mondd, amit akar. Szóval te egy olyan melegféle vagy? Hát ez... Igen. Az vagyok. Melegféle. Értem. Mi a gond? Erről a dologról ne beszéljen, jó? Most jött meg Mirszad apja, és ő nem tud róla. Én nem vagyok az a fajta, aki körbejár és mesélgeti, mit csinálnak mások. Különben is van ennél sokkal nagyobb probléma. Micsoda? Hogy francia kocsit akarsz venni. Jó tudni, hogy mitől képesek előre haladni. Mert nem olyan egyszerű a dolog, mint hinnénk. Borzalmasan kell pisilnem. Jó, de még nézzük meg a motor. Nem, ez őrül gyorsan jön, bocs. Jó napot! Maga Uwe, ugye? Ráállt a vonalakra. Lena Samuelson, megyei hírlap. A vonatnál történt balesetről volna szó. Maga ott megmentett valakit. Nem, tévedés, nem én De voltam. ott voltam az állomáson, és mindent láttam. Tudja, van egy sorozatunk, a Láthatatlan hősök. Gondoltam, maga is beleillene, ezért utána néztem az életének, és úgy találtam, hogy rengeteg érdekes dolog történt magával. Akar mesélni róla? Nem. De van itt nálam egy levél attól, akit megmentett. El kell olvasnia, komolyan mondom, nagyon megható. Pillanat, már is Folytassuk! Nem, most már nem. Miért? Mi volt ez? Nem hallottam semmit, menjünk. Most mi van? Nem zártam be. Nincs az az idióta, aki ne tudná kinyitni belülről. Idióták. Uwe! Várjon! Azt hitte, el fog tűnni a nő, csak mert bezárta a garázsba, ha? Micsoda bolond! Uwe! Van egy jó ötletem. Ne hencegj. Komolyan mondom. Segíthetnék összepakolni a házban. Elrakni, ami már nem kell. Nem szükséges. De még ott vannak Sonja holmiai, és ha elraknánk őket... Nem szükséges. Nem lenne jó érzés tovább lépni? Az lenne jó, ha befejeznéd végre. Én nem ismertem Szonyát, biztos csodálatos nő volt. De te valamiféle szentet csinálsz belőle. Szerintem ő sokkal szívesebben lenne egy mindennapi Szonya. Egy csodálatos, de mindennapi Szonya. Hallgass! Ne ordíts már! Minél többet locsognak róla.
Minél többet locsognak róla, annál jobban elhalványul bennem a hangja emléke. Szonya előtt nem volt semmi, és utána sincs semmi. Én vagyok? Na hát, ezt most már! Álljon meg, maga disznó! Megállj! Pillanat. Jó lenne, ha felhagyna végre ezzel a neandervölgyi stílussal. Akkor esetleg még tárgyalhatnánk is egymással. Álljon félre. Soha nem állok félre. Tolasson vissza, Tűnés! Ha gondja van azzal, hogy behajtunk ide, akkor hívja fel a szociális ügyintézőt. Másképp is dönthet Rűnéről. Abszolút fütyülök Rűnére. A lakónegyedben a járműforgalom tilos. Egy méter se tovább. Tudja, mi a maga baja, Uwe? Mert én tudom. Maga egy örök kötözködő. Tudja, egy kicsit utána néztem magának. Az önkormányzat irattárában, meg az interneten. Mindent tudok, Uwe. Olvastam az összes eszement beadványát, a hatóságokhoz írt leveleit. Mindent tudok a felesége balesetéről, és arról, hogy maga hogy vádolt miattam mindenkit. Tudja, azért nem ért el semmit, mert maga kevés ehhez. Feljelentem magát. Engem egy privát gondozó cég alkalmaz. Mi csak végrehajtjuk azt, amiről már döntöttek. Jobban kellene kimélnie a szívét, Uwe. Mit tud maga az én szívemről? Ha? Mit tud maga az én szívemről? Illich. Beszéljen! Mit tud maga az én... Álljanak meg! Azonnal álljanak meg, rohadék idióták! Rohadék fehér ingesek! Utolsó figyelmeztetés! Holnapra mokkaszín lesz a szőrcsizmájából! Ez nem normális. Nem, ez nem igaz. Maffia, nyavajás bűnbanda. Rohadt fehér ingesek. Uwe! Most már jöhetsz? Kész vagyok. Megyek. Várj! Csukd be a szemed. Csukd be. Na, jó. Erre. Erre. Jó, állj meg. Jó. Tadám! Ez még mi? Gyere, gyere, táncoljunk. Nem, nem, nem. De, nem. de, gyere, nem. gyere, Nem gyere. tudom, hogy kell. Gyere csak, majd én vezetlek.
Uwe? Apuka leszel, gyereket várok. Szülők leszünk. Szeretlek, Uwe. Én is téged. Akkor most kell egy kombi. Vagy inkább egy bölcső. Jó ötlet. Megcsinálom. Meg a győztes dalt. Átkozott csirkefogók, mit műveltek itt? Csak kérdezni akartunk valamit, de már megyünk. Mi? Mirszadot kidobták otthonról. Nem lakhatna esetleg itt? Itt? Ez nem egy rohadt szálloda. Mirszad bevallotta. Elmondtam apámnak, hogy egy olyan meleg féle vagyok. Ő utálja a buzikat. Mindig mondta, hogy megölné magát, ha az egyik gyereke az lenne. De mindegy, nem érdekes. Elhúzunk. Szonya mindenkinek segített. Jól van, gyere. Jó reggelt! Pirítottam kenyeret, nem baj? Mindjárt kész a kávé is. Megyek, teszek egy kört. Nem akar előbb inni egy kávét? Csináltam sajtos szendvicset is, meg ilyesmit. Előbb egyek. Na jó, most körbe kell mennem. Mehetek én is? Szabad országban élünk. Várjanak! Hello! Jöhetek én is? Elkezdtem edzeni. Szia! Szia! Jimmy. Mirszad. És? Most apád dühös? Hát, mondjuk úgy nem ugrál örömében.
Nem. Holnap elviszik. Beteszik egy otthonba. Marhaság. Évekig is eltart, mire minden megvan és meghozzák a döntést. Én már csak tudom. Itt már meghozták a döntést. Holnap jönnek. Anita már fellebbezett 3 éve. Ez már végleges. Hogy 3 éve? Hogyan? Ha ez igaz lenne, Szonya tudott volna róla. Nem, és én mert is. Anita direkt nem mondta el Szonyának. Nem akarta, hogy maguk tudják. Ugyan miért titkolta volna el előlünk? Nem akart segítséget kérni. Azt mondta, van épp elég problémájuk. Tényleg? Igen? Azt mondta, ne tudjunk erről a dologról? Mert így is van épp elég problémánk, azt mondta? Igen, miért? Idióta. Igen, az voltam. Nem szabad haragudnod rám. Nehéz beismerni, ha hibáztunk. Főleg, ha hosszú időn át hibáztunk. Bocsáss meg. Ezt most rendbe kell hozni. Tudom, hogy mindig felizgatod magad, ha veszekszem. De most igazat fogsz adni nekem. Mert ez most rohadtul háború. Adj ide minden nyavajás iratot, Anita. A várostól, a hatóságoktól, a biztosítótól, az egyháztól, mindent, ami Rűnével kapcsolatos. Kérhetek egy szívességet? Telefonálnom kell. De ahogy mondtam, az égvilágon semmi jelentősége nincs, hogy már fellebbeztek. Azért, mert nem került másodfokra. Talán nem tud olvasni, nyavajás analfabéta! Analfabéta! Halló? Halló? Hogy lehet beszélni olyanokkal, akik lecsapják? És olyanokkal, akik egyfolytában üvöltenek. De nem figyelnek rám. Ülj le. Tessék, kapcsolt ki. Mindig ugyanazok ülnek ott. Mindig ugyanazok. Régen is ők ültek ott. Lehet, hogy más a nevük, de ők maguk ugyanazok. Semmi más nem akarnak, csak bajt. Azok a rohadt fehéringesek. Hallod magad? Te mondtad nekem, hogy soha nem szabad feladni. És most itt ülsz, és sajnálod magad. Mert neked olyan szar, mert mindenki idióta. És szépen feladod. Mert úgy gondolod, te vagy az egyedüli ember a földön, aki segítség nélkül is boldogul. Csak hogy Uwe, senki nem boldogul egyedül. Senki. Még te se. Most elmehetsz. Mondom, elmehetsz. Elegem van belőled. Szonya ötlete volt, hogy utazzunk el valahová, kettesben, mielőtt megszületik a gyerek. Erősködött, hogy mindenképpen busszal menjünk, mert ez sokkal romantikusabb. Nem ellenkeztem. Így olcsóbban is jött ki az út.
Szonya úgy gondolta, alkalmazkodnunk kell a helyi szokásokhoz. Így sziasztázott. Én meg közben felfedeztem, hogy a spanyol épületek nem olyan szigorú előírások alapján épülnek, mint a svédek. Csodálatos volt. Esténként elmentünk enni. A reggeli büféből eltett maradékokból gyönyörű vacsorát varázsoltunk a szabad ég alatt. Ránk. Ránk. Aztán elérkezett az indulás napja. Minden megvan. Hola. Hola. Nem, Yo lo köszönöm. tomo. Nem. Esto siempre hace problemas. Vicceset mondott? Vidámnak tűnik. Az úton mi együtt ballagunk, a mézes kalács föld a messzi otthonunk, és erre most Ugyan már, Uwe. Tessék? Csak jól érzik magukat. Tényleg? Igen. A buszon Szonya azt akarta, hogy tegyem a hasára a kezemet, hogy én is érezzem, ahogy a kicsi nagyokat rugdos. Gyorsan, a kezed. Érzed? Egyfolytában rúg. Ki kell mennem egy kicsit. Szonya? Szonya! Szonya! Ah! Szonya! Segítsenek! Segítsenek! Bemehet hozzá. Egy hétig ültem mellette. Senki nem mert mondani nekem semmit, így volt a legbiztosabb. De egy nap közölték, hogy Szonya nem fog többé felébredni. Nem, ezt nem mondhatja, érti? Aztán jött a megmagyarázhatatlan. Mintha pontosan egyszerre történt volna a legjobb és a legrosszabb.
El kellett mondanom neki, mi történt az élettel. Az élettel, ami nem volt többi. A nagy fájdalom mellett egyfajta belső erőt éreztem, és eleinte még sikerült arra használni a dühömet, hogy létrehozzak valami hasznosat. Szonya folytatta a tanulást. 1 éve volt hátra a tanárképzésből, de amikor végzett, sehol nem kapott munkát. Sajnálom, pedig nagyon szép eredmények. Köszönöm. Az iskolák akkoriban még nem voltak felkészülve a mozgássérültekre. Aztán Szonya egy nap ráakadt egy újsághirdetésre. Egy speciális osztály. Ebbe az osztályba suvasztották be az összes elképzelhető problémával küszködő gyereket, amikor ezeknek a problémáknak még nem is volt nevük. Igazán imponáló az önéletrajza, de sajnos jelenleg nincs lehetőségünk mozgássérült tanárokat foglalkoztatni. Nálam ekkor szakadt el a cérna. Mindent meg akartam semmisíteni, minden rohadékot, a busztársaságot, a részeg sofőrt, a borászatot, az utazási irodát. Írtam a spanyol kormánynak, a svéd kormánynak, de mindenki fütyült rám. A legjobb az lenne, ha a lépcső szélén haladna, a bejáratnál kezdődne... Még egy rámpát se akartak építeni, hogy Szonya elkezdhessen tanítani. Bepereltem mindent és mindenkit, hogy igazságot szerezzek egy olyan dologban, amelyben nem volt igazság. Végül aztán Szonya volt a legerősebb mindannyiunk közül. Uwe. Vagy a halált választjuk, vagy az életet. Hm? Aznap este beültem a kocsiba, és elmentem megépíteni azt, amit kellett. Szonya másnap elkezdhetett dolgozni. Isten hozta. Tehát Homérosz írta az Iliászt, ami a trójai háborúról szól, de vajon melyik évben is írta? Dávid? 700-ban? Krisztus előtt. Rohadt életben. Figyelem, üdvözöljük Rikard Sténebut az osztályban. Hello, Rikard! Isten hozott. És nem hazudok. 1 évvel később. Ezek a gyerekek minden további nélkül idéztek 400 éves költeményekből az évzárón. Működésre mi hasonló angyalhoz? Belátásra mi hasonló egy istenséghez, a világ ékessége? Az állatok mintaképe. És mégis mi nekem? Ez a csipetnyi por. Igen. Bravo! Harcolt azért, ami jó. Az elveszett gyerekekért. És most egy fél évvel ezelőtt meghalt rákban. És én megfogadtam, hogy utána megyek.
Nos akkor, itt az idő. Készen van? Innen egy lépés sem megy tovább. Volt rá 3 egész éve, hogy elrendezze magában a dolgot. A döntést jóvá hagyták. A maga érdekében tesszük, Anita. Miféle szeretet ez? Akkor elválni, amikor a legnagyobb szükségünk van egymásra? A gond az, hogy a nap 24 órájában Rüne azt se tudja, hogy hol van. De én tudom. De persze. És ki fog gondoskodni róla? Én fogok. Hogyne. És segít majd... Segít valaki? Ugyan ki? Jó napot, üdvözlöm! Léna vagyok a megyei hírlaptól. Napot. Tudja, az a helyzet, hogy megszereztem a konszenzus ápolási RT utolsó 3 mérlegét. A cégben maga az egyik tulajdonos. A cégnek igen csekély a nyeresége. Ugyanakkor itt egy bankszámla kivonat a Csatorna-szigetek egyik bankjától, ahova az utóbbi években több millió koronát utaltak adózatlanul. Ezeket honnan szerezte? Az internetről. Szólhatok a szerkesztőmnek, biztos beleásná magát a témába, de a döntés az enyém, ha érti, mire gondolok. Rögtön feladta. A mi időnkben jobb volt. Akkor még legalább megverekedtünk az elveinkért. Mentőket! Ne engedd, hogy a mentő behajtson a lakónegyedbe. Tessék, bemehet. Jó napot! Parvane, maga a legközelebbi hozzátartozó? Igen. Az apjának szívelégtelensége van. Az a baj, hogy a szíve túl nagy. Tessék? Túl nagy? Igen, de ez kordában tartható. Igen. Uwe! Piszkosul nem megy neked ez a meghalás. Azt hiszem, szülni fogok. Jön! Fönt hevert a padláson porfogónak. Soha senki nem használta. Gyönyörű, Uwe. Köszönöm. Lehet, hogy ráfér egy kis festés. Fogd meg a babát. Megmutatom Patricknak. Szia, kis baba. Jól van. Így
Jól van. Jól van. Jól van. Itt ti is kaptok ám valamit. Egy iPad! Köszönöm, nagypapa! Jól van. Ezt az érzést ismerem. Olyan, mint új kocsit venni. Ez maga az élet. Patrik, Uwe nem takarította el a havat. Miért baj az? Már 8 óra. Nem járt körbe. Uwe! Nem kell aggódnod, hogy valami butaságot csináltam. Amikor ezt olvasod, egyszerűen bekövetkezett, amit az orvosok jósoltak. Azt mondták, túl nagy szívem van. De ha ez szépen hangzik is, azért mégse olyan jó dolog. Előbb-utóbb meg kell fizetni érte. A temetési szertartás templomban legyen, ahogy illik. Nem kell semmi idétlen hamuszórás a szélbe, vagy más ostoba új találmány. Csak a hozzám legközelebb állók legyenek ott, akik szerint megtettem a kötelességemet. A macska napi 2-szer kap tonhalat, és nem szereti másoknál végezni a dolgát. Ezt tarts tiszteletben, és semmiféle eszementnek ne engedd, hogy behajtson a lakónegyedbe. Írta és rendezte Hannes Holm. Készült Fredrik Backman regénye alapján. Magyar hangok: Újréti László, Szilágyi Csenge, Szatori Dávid, Lovas Rozi, Makranci Zalán, Stern Hanna, Hámori Ildikó, Lakló Taladár, Azurák Zsófi, Kaszás Gergő, Szvetlov Balázs, Straub Martin, Timon Barnabás, Bercsényi Péter, Erdős Borcsa, Hajdú István, Németh Kriszta, Seres Dániel, Magyar Bálint, Kis Eszter, Horváth Töreki Gergely, Vida Péter, Tarján Péter, Vári Attila, Szatmári Attila.
A Hamlet idézett Arany János fordítása. Magyar szöveg Pallinger Emőke, hangmérnök Gábor Dániel, vágó Sári Szemerédi Gabriella, gyártásvezető Kablai Luca, szinkronrendező Tabák Kata. A szinkront a Mafilm Audio Kft. Készítette. Magyarországon forgalmazza a Vertigo Media Kft.